Egy erőd, 3 történet, és az új funkciója igen nagy nemzetközi vitát is kiváltott. Itt vagyunk nyaralni Montenegróban, és sikerült lebeszélnem egy olyan látogatást, ami talán nem sok embernek adatik meg, ugyanis ma el fogunk látogatni a Mamula Islandhez. A Mamula Island, vagyis a Mamula sziget alig 200 méter átmérőjű, és a hivatalos neve Lastavica. Lastavica? Majd később mindjárt megkérdezem, hogy kell kiejteni, de mindenki inkább Mamula szigetnek ismeri. Ezt a szigetet 1853-ban építette az osztrák-magyar hadsereg. A szigeten áll egy erőd, ami majdnem a 90%-át lefedi a területnek, és az elsődleges funkciója, hogy őrizze a Kotori-öböl bejáratát. Ez az első története. Kicsit itt a videó elején ki is javítanám magam, mivel a körbevezetés során kiderült, hogy nincsen arra feljegyzés, hogy pontosan mikor is építették az erődöt, valamikor 1852 és 1856 között, pontos dátum nincs rá. Lazar Mamula tábornokról kapta a nevét, és a Kotori-öböl bejáratát őrizte. A történelme viszont ennél sokkal összetettebb, és pont ezért tetszett annyira, hogy a hotellen belül külön múzeumot rendeztek be. Nem elrejtik a múltat, hanem emléket állítanak. Itt lehet elolvasni, hogy mire használták tényleg az erődöt az évtizedek során, és itt látszik azt is, milyen állapotban volt az épület a felújítás előtt. A II. Világháború alatt az olasz megszállás idején fogva tartottak itt embereket, és sokan nem élték túl. Ez a sziget legszomorúbb korszaka. A történelem könyvekben és a sajtóban gyakran koncentrációs táborként szerepel, a szigeten viszont azt hallottuk, hogy a működése inkább egy börtönéhez állt közel, és a földrajzi elhelyezkedése maga volt az őr, hiszen innen szinte lehetetlen lett volna elmenekülni. Egyébként rengeteg pletyka kering a szigetről. Az egyik, amit én is hallottam, hogy kaszinóközpont lett volna a hotelből. A minket fogadó hölgy kifejezetten kiemelte, hogy semmi ilyen nem folyik itt. Ami az épületben azonnal megfogott, mennyire ügyeltek arra, hogy megtartsák az eredeti formát. A vastag falak, a boltívek, a kőanyag mind megmaradt, ahogy volt, és az anyagválasztásban is végig hülyek maradtak az eredetihez. Legalábbis minél jobban, mivel nem volt elérhető már néhány alapanyag. A szobák kialakítása lehetett a legnagyobb kihívás, mert a meglévő terekbe kellett belerendezni mindent úgy, hogy közben kielégítse a mai igényeket. Itt a szobák kialakítása egy igazi építészeti csoda. Hát én, mint építész tanuló is azt gondolom, hogy ez, amit itt látunk, valami fantasztikus. Több csapat munkája és a befektetőnek a jóváhagyása, hogy ilyen szintű történelmi épületen belül kialakítani luxus szobákat. Visszabontható építészet itt jelenik meg nagyon, mert itt van a régi fal, az elejére vagy a tetejére raktak egy ilyen panelt, ami egyrészt azt mondta a vezető hölgy nekünk, hogy a nedvességet is egy picit kizárja, a ventilációt jobban elősegíti, viszont, hogyha szükséges, akkor ezeket vissza tudják bontani teljesen, és visszanyerik a kő régi állapotát. De hogy beljebb nézünk, hogy egy ilyen nagyon régi épületben hogy lehet egy ilyen kényelmes szobát kialakítani. Ami nekem nagyon tetszik az, hogy ezzel az új panellel kontrasztot alakítunk ki a fal és a panel között, de mivel egy hálószoba, egy kis puhítás, vagy egy atmoszférájában is egy picit puhítjuk a teret, hogy ne egy ilyen nagyon robusztus kőfal között aludjunk. De hát ez a kilátás, ami minden szobához jár. És elérkeztünk ehhez a fához. Az egyik nyílt napon állítólag egy indiai gurú levált a körbevezetésről, egyenesen a fához ment, és azt mondta, hogy a fának fájdalmai vannak. Meg is találták az okát, mert szögek voltak benne.
A gurú szerint a fának nagyon erős energiái vannak, és aki átöleli és kíván egyet, annak valóra válik az álma. Én természetesen megtettem, hogy mit kívántam, azt nem árulom el. Kínában van egy jó mondás, 信则有，不信则无. Vagyis azt jelenti, hogy ha hiszel benne, akkor létezik, ha nem hiszel benne, akkor nem létezik. A spa részbe belépve 2 szó jutott eszembe. Harmónia és stabilitás. A vastag falak között kialakított terek önmagukban is teljesen hangzigeteltek, és van egy természetes hűvösségük, amit semmilyen klíma nem tud utánozni. Kipróbáltam egy masszást, és fantasztikus élmény volt. Rituálékat is tartanak, amikre néha be lehet menni, egy hangtálas alkalomért én bármikor visszajönnék. A medence tágas és nyugodt, és a soknapos tengerparti fürdődés után külön jól esett egy kis sótlan víz nekem. A sziget partszakasza viszont a legérdekesebb. A széljárástól és a vízállástól függően annyira meg tud változni a partvonal, hogy a napágyakat is teljesen máshova kell áthelyezni. Ilyen az, amikor az ember igényei alkalmazkodnak a természet adottságaihoz, és nem fordítva. 3 étterem van a hotelben, a japán étterem középen nem nyitott a külső vendégek felé, de a másik 2-be, a Celeste és Camera étterembe, remélem jól mondom őket, akár csak egy vacsora erejéig is lehet asztalt foglalni. Mi az utóbbiban ebédeltünk, az interiőrben azonnal megfogtak a téglalap alakú ablakok, amelyek mintha a tenger egy-egy mozzanatát akarnák bekeretezni, amit éreztem végig különböző terekben az egész erődön belül. Szerintem Mamula Island nem attól különleges, hogy milyen szép vagy milyen luxus, hanem az, hogy milyen története van, és 3 teljesen különböző történelem létezik ezen falak között. Amikor elhajózom innen a szigetről, nem az jut eszembe, hogy egy luxus szállodában voltam, hanem inkább az marad meg, hogy mennyi ember volt a történelem során, aki ugyanezeket a vizeket látva teljesen más gondolatok lehettek a fejükben. Egy napot eltöltve itt tényleg azt érzem, hogy ha ezek a falak mesélni tudnának, akkor tényleg annyi minden történetet tudnának elmondani. Az egyedileg kialakított szobák, a medence részleg, a spa, a gasztronómia és a történelmi bemutatóterem mind-mind azt mondja nekem, hogy itt az új átalakítás során nem próbálják a múltat eltörölni vagy elfelejteni, még inkább az, hogy próbálják ezt az épületet úgy fenntartani, hogy ez a következő generációk számára is értékelhető legyen. Számomra a Mamula Island nem csak egy luxushotel, nem csak egy erőd, és nem csak egy építészeti csoda, hanem egy igazi emlékmű itt a Kotori-öböl bejáratánál. Én nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok ismét, hogyha szeretnétek ide jönni, akkor kívülről is lehet hajóval eljönni, megnézni az épületet, vagy írjatok pár sort a hotelnek, szerintem nem harapnak, és akár egy gasztró élményt, vagy egy napot is el lehet tölteni itt. Sziasztok!